Hello, Zsófi vagyok a naturhome.hu csapatából, és meg szeretném neked mutatni, hogy hogyan tudod magadat egy fényképen bejelölni. Nyissuk meg a képet, majd pedig a kép alatti jobb oldalon találunk egy fénykép megjelölése menüpontot, és erre klikkeljünk rá. Most láthatjuk, hogy az egerünk egy ilyen kis célkeresztté változott. Ezzel bökjünk rá egy szimpatikus helyre, és itt láthatjuk, hogy egy legördülő ablak jelenik meg. Ide vagy írjuk be a nevünket, de általában a lista elején, ami alatta van, mi vagyunk az elsők, tehát ide is ráklikkelhetünk simán. Hogy megbizonyosodjunk, hogy sikeresen bejelöltük magunkat, a kép alatt megjelenik a nevünk, és azt is láthatjuk, hogy hova jelöltük be magunkat. Most már csak az a feladatunk, hogy a befejezés gombot lenyomjuk, így kész is, látod, nem is volt nehéz. Gyere, játsz velünk, aktivizáld magad, és még sok-sok ajándék vár ránk.